Sziasztok! Üdvözöllek ismét a csatornán. Én Tibi vagyok, és a mai videóban Magyarországról fogunk beszélni. Megmutatom nektek azokat a dolgokat, amelyek miatt a hazánk annyira különleges a külföldiek szemében, illetve azokat a jellegzetességeket, amelyek lehet, hogy nekünk természetesnek tűnnek, de más országokban élők számára meglepőek lehetnek. Készüljetek, mert garantáltan lesz olyan érdekesség, amiről talán még ti sem tudtátok, hogy mennyire magyar. Kezdjük a sort a magyar köszönésekkel és napszakoknak megfelelő üdvözlésekkel, amelyek garantáltan megzavarják a külföldieket. Míg más nyelvekben általában 2-3 köszönési forma létezik, a magyarban szinte minden napszakhoz tartozik egy külön üdvözlés. De ez még nem minden. Ott van a szia, a szervusz, a szevasz, a hello, a csá, a ciao, és még sorolhatnám. A külföldiek számára ez a sok variáció gyakran felfoghatatlan, és zavarba jönnek, hogy mikor melyiket használják. Ráadásul még a magyarok között is vita van arról, hogy pontosan mikor vált át a jó napot a jó estére. Egyesek szerint este 6 óra a határ, míg mások már délután 4 órától jó estét köszönnek. Ez a nyelvi gazdagság a köszönések terén jól szemlélteti a magyar nyelv összetettségét, ami az egyik legbonyolultabb nyelv a világon. Nem csoda, hogy a külföldiek gyakran panaszkodnak, hogy még a legalapvetőbb kommunikációs formulák is nehézséget okoznak nálunk. A magyar névnapok hagyománya a legtöbb külföldi számára teljesen érthetetlen. Míg a világ legtöbb részén szinte kizárólag a születésnapokat ünneplik, nálunk a névnapok is legalább olyan fontosak. A naptárban minden naphoz tartozik néhány név, és ha valakinek aznap van a névnapja, illik felköszönteni. Ez lehet egyszerű jó kívánság, de gyakran kisebb ajándékokkal, süteménnyel vagy italozással is jár az ünneplés. A munkahelyeken különösen erős ez a hagyomány. Az ünnepelt gyakran visz be süteményt vagy pogácsát a kollégáinak. A külföldiek számára ez egy teljesen szokatlan és nehezen megérthető szokás, és gyakran meglepődnek, hogy egy évben nem csak egyszer, hanem kétszer is, születésnapkor és névnapkor illik felköszönteni a magyarokat. Ez a hagyomány valószínűleg a katolikus szokásokra vezethető vissza, ahol a szentek ünnepnapját tartották számon. Ma már azonban világi hagyománnyá vált, és a névadásban is szerepet játszik. Nem véletlen, hogy sokan olyan nevet választanak gyermeküknek, amelynek névnapja közel esik a születésnaphoz, vagy éppen egy kedvelt évszakban van. Ez a hagyomány olyan erősen él a magyar kulturális szokásokban, hogy még az online naptáraink és telefonjaink is automatikusan jelzik a névnapok dátumát, ami egy külföldi számára valószínűleg teljesen felesleges funkciónak tűnhet. A magyarok különleges kapcsolata a pálinkával minden külföldit meglep. Ez nem csupán egy alkoholos ital a sok közül, hanem nemzeti kincs, amelyet még törvény is véd. Magyarországon a pálinka megnevezést kizárólag olyan 100%-ban hazai gyümölcsből, adalékanyagok nélkül készült gyümölcspárlatra lehet használni, amelyet Magyarországon cefréztek, lepároltak, érleltek és palackoztak. A pálinkafőzés tudománya generációról generációra öröklődik, és sok család büszkélkedhet saját, titkos receptjével. Ami igazán meglepi a külföldieket, az a pálinka fogyasztásának szertartása. Nálunk a pálinka nem csupán bulikon kerül elő, hanem szinte minden alkalomra megfelelő. Vendégvárásra, ünneplésre, gyomorrontásra, megfázásra, fogfájásra, sőt, sokan még a csecsemőkínyét is bedörzsölik vele fogzáskor. Egy hagyományos magyar vendéglátás alkalmával szinte elvárás a pálinkával kínálás, és illetlenségnek számít visszautasítani legalább egy kupicával. A külföldiek gyakran nincsenek felkészülve a 40-50%-os alkoholtartalomra, és különösen megdöbbennek, amikor megtudják, hogy sokan már reggel éhgyomorra is isznak egyet, mondván, ez elindítja a napot. Az is érdekes, hogy míg a külföldiek számára a pálinka többnyire csupán egy erős ital, addig a magyaroknak rendkívül fontos, hogy házi vagy bolti készítésű, milyen gyümölcsből készült, hány fokos, és melyik régióból származik. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek.
szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. A magyar nyelv páratlan káromkodási készlete valóságos kulturális kincs, amely minden külföldit lenyűgöz, még akkor is, ha nem értik a jelentését. A magyar káromkodások nem csupán néhány trágár szóból állnak, hanem összetett, kreatív és gyakran költői alkotások, amelyek a képzett társítások, nyelvtani szerkezetek és kulturális utalások valóságos tárházát képviselik. Míg más nyelvekben általában csak néhány alapvető káromkodási forma fordul elő, a magyar nyelv lehetőséget ad arra, hogy gyakorlatilag végtelen számú kombinációt hozzunk létre. Különösen jellemzőek az anyával kapcsolatos motívumok, az állati és természeti hasonlatok, valamint a vallási elemek. Nyelvészetileg is figyelemre méltó, hogy káromkodásaink gyakran teljes mondatokból állnak, összetett igeidőkkel és módokkal. Külföldiek számára meglepő, hogy bizonyos káromkodások mennyire a hétköznapi kommunikáció részévé váltak, és hogy ezeket már nem is érzékeljük különösebben durvának. Sokan mesélik, hogy magyar barátaiktól először ezeket a kifejezéseket tanulják meg, és gyakran nem is tudják, milyen erős kifejezéseket használnak, amikor megpróbálják alkalmazni azokat. Nyelvtanárok körében ismert jelenség, hogy a magyarul tanuló külföldiek kifejezetten kérik a káromkodások tanítását, mert úgy érzik, hogy ezek nélkül nem érthetik meg igazán a magyar kultúrát és a hétköznapi beszédet. A magyarok étkezési szokásai közül talán a legmeglepőbb a külföldiek számára a lecsó reggelire való fogyasztása. Míg a világ nagy részén a reggeli általában édes vagy semleges ízű, könnyű fogásokból áll, addig a magyarok, különösen vidéken, teljesen természetesnek tartják, hogy egy fűszeres, paprikás, paradicsomos, gyakran kolbásszal vagy szalonnával gazdagított ételt egyenek a nap első étkezéseként. A nyári szezonban, amikor a saját kertből frissen szedett paprika és paradicsom áll rendelkezésre, sokak számára nem is létezik jobb reggeli, mint egy kiadós lecsó. A külföldiek már azt is furcsának találják, hogy a magyarok reggelire gyakran meleg ételt fogyasztanak, de amikor meglátják a színekkel és ízekkel teli, erősen paprikás lecsót a reggeli asztalon, általában hitetlenkednek. Számukra olyan érzés, mintha ebéd vagy vacsora kerülne az asztalra. Különösen érdekes reakciót vált ki, amikor megtudják, hogy sokan tojással dúsítják, mások pedig kolbásszal gazdagítják, de létezik rizses vagy tésztás változata is. Vannak olyan régiók, ahol még cukorral is fogyasztják, amely különleges, édes-savanyú ízkombinációt eredményez. A lecsó reggeli ételeként való elfogadása remekül tükrözi a magyar gasztronómia egyediségét, valamint azt, hogy mennyire eltérő a magyarok ízlése és étkezési kultúrája még az európai környezetben is. A magyar emberek és a paprika kapcsolata messze túlmutat egy egyszerű fűszer jelentőségén, amit a külföldiek gyakran nehezen értenek meg. A piros paprika nem csupán egy hozzávaló a konyhában, hanem egy nemzeti szimbólum, identitásunk része. Bár a paprika eredetileg Amerikából származik, és csak a 16. században érkezett Magyarországra, mára annyira beépült a kultúránkba, hogy el sem tudjuk képzelni nélküle a magyar konyhát. Ami a külföldieket igazán meglepi, az a paprika mindenütt jelenléte. Nem csak ételeinkben használjuk, hanem dekorációként is. A piacokon, éttermekben, családi házakban is gyakran fellelhetőek a felfűzött, szárított paprikafüzérek. Különösen Kalocsa és Szeged környékén, a nagy paprika termelő vidékeken vált a népművészet részévé a paprika motívum. Ez megjelenik hímzéseken, porcelánokon, sőt még bútorokon is. A magyarok paprikaosztályozási rendszere is gyakran zavarba ejti a külföldieket. Csípős, csemege, édesnemes, különleges. Ezek nem csupán az erősség mértékét jelölik, hanem minőségi kategóriákat is. Míg más országokban általában csak egy vagy kétféle paprikaport lehet kapni, nálunk komoly szakértelmet igényel, hogy az adott ételhez a megfelelő típust válasszuk ki. A paprika iránti szenvedélyünket jól példázza, hogy sok magyar ember külföldre utazva is visz magával paprikát, mert attól tart, hogy a helyi változat nem éri el az általunk megszokott minőséget. Ez az odaadás gyakran mosolyt csal a külföldiek arcára, akik nem értik, hogyan vált egy fűszer ennyire szerves részévé a magyar nemzeti identitásnak. A magyar családneveket a világ számos országában következetesen rosszul írják és ejtik ki, ami nem csak a külföldieket, de minket magunkat is frusztrál. Az első érdekesség, ami a külföldieket gyakran megzavarja, az az, hogy a magyaroknál a családnév szerepel elöl, és azt követi a keresztnév. Például Kovács János esetében a Kovács a vezeték, míg a János a keresztnév.
Ez teljesen ellentétes sok nyugati ország gyakorlatával, és gyakran eredményez félreértéseket hivatalos dokumentumok kitöltésekor vagy bemutatkozásnál. A helyzetet tovább bonyolítja, hogy a magyar nevek kiejtése különösen nehéz a külföldiek számára. Az ékezetes betűk, valamint a jellegzetes mással hangzó kombinációk számos nyelvben ismeretlenek. Ennek eredményeképp még a legismertebb magyar személyek neveit is rendszeresen eltorzítják. Például Puskás Ferenc neve Ferenc Puskas lesz. Ez az állandó küzdelem a nevünk helyes kiejtéséért és leírásáért a külföldön élő magyarok mindennapjainak része. Sokan idővel feladják és elfogadják a nevük idegen változatát, vagy egy leegyszerűsített formával élnek. Érdekes módon mi magyarok általában sok energiát fektetünk a külföldi nevek helyes kiejtésére, ezzel szemben más országokban gyakran minimális erőfeszítést sem tesznek a magyar nevek helyes használatáért. Ezt sokunk kifejezetten udvariatlannak érzékeli. A szódavíz, vagy ahogy sokan ismerik, a szóda, egy olyan magyar különlegesség, amelyet a világ nagy része egyáltalán nem ismer. Ez az egyszerű ital, amely nem más, mint széndioxiddal dúsított csapvíz, a magyar háztartások alapvető kelléke volt évtizedeken át, és számos helyen még ma is az. A hagyományos szódás üveg vagy szikvizes palack különleges kialakítása, a vastag üveg, a fémfej és a speciális kar, amellyel a vizet ki lehet spriccelni, minden külföldi számára egzotikus látványosság. A szóda nem csak önmagában fogyasztható ital, hanem számos más ital alapja is. A fröccs, vagyis a borral kevert szódavíz számos változatban létezik, mindegyiknek saját neve és borszóda aránya van. A kis fröccs, nagy fröccs, házmester, viceházmester, hosszú lépés és társaik egy teljes kultúrát képviselnek, amely a külföldiek számára teljesen ismeretlen. A szódavíz iránti magyar rajongás olyan erős, hogy 2013-ban a szikvíz, mint hungarikum felkerült a magyar értéktárba. Ami a külföldieket különösen meglepi, hogy ez az ital nem azonos a bolti szénsavas ásványvízzel, vagy az otthoni szódagéppel készített buborékos vízzel. A hagyományos szódának sajátos íze és buborékszerkezete van, amelyet a szikvíz készítő mesterek büszkén őriznek. Ez a különleges magyar termék és a hozzá kapcsolódó kultúra annyira egyedi, hogy az UNESCO is fontolgatja felvételét a szellemi kulturális örökség listájára. Ha tetszenek a videók és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön, akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. A magyarok időérzékelése és időszámítása gyakran összezavarja a külföldieket, különösen az órák kifejezésének módja. Míg a legtöbb nyelvben az óra és a perc egyszerűen egymást követi, például 8 óra 30 perc, addig a magyarban egy teljesen sajátos rendszer működik. Használjuk a negyed és a háromnegyed kifejezéseket is, valamint a múlt és lesz szerkezeteket. Tehát egy beszélgetésben teljesen természetes, hogy valaki azt mondja, negyed múlt vagy háromnegyed lesz. Ez a fajta időmeghatározás sok külföldinek okoz nehézséget, és gyakran kérik, hogy inkább csak a számokat mondjuk. Az időérzékelésünk más szempontból is különleges. A magyarok általában pontosak, de nem annyira szigorúan, mint például a németek vagy a svájciak. 5-10 perc késés még elfogadhatónak számít, de fél óra már nem, kivéve ha buliról van szó, ahol az idő értelmezése sokkal rugalmasabb. Egy magyar ember számára a fél nyolckor kezdődő esemény nem feltétlenül kezdődik pontosan fél nyolckor, hanem valamikor akkor tájt. Ez a lazább időkezelés gyakran meglepi a pontossághoz szokott külföldieket, míg a mediterrán országokból érkezők épp az ellenkező problémával találkoznak. Csodálkoznak rajta, hogy a magyarok viszonylag pontosak. A magyar vendégszeretet olyan intenzív és jelentős, hogy sok külföldi egyszerűen nincs rá felkészülve, és gyakran kellemetlenül érzi magát a túlzott gondoskodás miatt. Amikor egy külföldi betér egy magyar háztartásba, azonnal elkezdődik a kínálási ceremónia, ami szinte végtelennek tűnik. A magyar házigazdák legnagyobb aggodalma, hogy a vendég éhesen vagy szomjasan távozik, ezért folyamatosan újabb és újabb ételekkel és italokkal kínálják. A visszautasítás szinte lehetetlen, a nem kérek köszönöm kifejezést a legtöbb házigazda egyszerűen figyelmen kívül hagyja, vagy egyenesen kihívásnak érzi. A külföldiek számára különösen meglepő a magyar pótlás szokása. Amikor valakinek a tányérján alig maradt étel, a házigazda azonnal újabb adagot szed, mondván, hogy ilyen keveset nem lehet enni.
Ugyanez igaz az italokra is, különösen a pálinkára és a borra. Sok külföldi számol be arról, hogy egy magyar vendégségben akaratán kívül ittas lett, mert nem tudta, miként lehet hatékonyan visszautasítani a folyamatos kínálást. Ez a fajta vendéglátás mélyen gyökerezik a magyar kultúrában, ami a történelmi körülményekből, a termékeny földek adományából, illetve abból a hitből ered, hogy a vendéglátás minősége a házigazda értékét tükrözi. Így, amikor egy külföldi azt mondja, hogy jól lakott, egy igazi magyar házigazda csak mosolyog, és már hozza is a következő fogást. Ez volt a mai videó Magyarország különlegességeiről. Remélem, sikerült néhány olyan érdekességet is bemutatnom, amelyekről eddig nem is tudtatok. Írjátok meg a hozzászólásokban, hogy ti melyik magyar szokást vagy hagyományt tartjátok a legkülönlegesebbnek, és azt is, hogy az ország melyik részéből néztek bennünket. Talán még olyan helyi érdekességeket is megoszthattok, amelyekről érdemes lenne külön videót készítenem. Köszönöm, hogy velem tartottatok, nem sokára jelentkezem egy újabb epizóddal.